Sziasztok! Ma a magyar őstörténet egyik legnagyobb fekete lyukába világítunk bele. Attila hunnyai és Árpád magyarai között van egy jó 500 évnyi üresség. De mi, vagyis inkább kik töltötték ki ezt az űrt? Egy rejtélyes birodalom, aminek a története talán mindent átír, amit eddig a magyarok eredetéről gondoltunk. Képzeljétek el, 8. század vége, a Kárpát-medencében egy hatalmas birodalom, az avar kaganátus, ami addig Európa egyik nagy kutyája volt, egyszer csak puff, eltűnik a történelem színpadáról. De ugye a történelem nem igazán tűri a vákumot, valaminek történnie kellett. Na, és itt kezdődik a nyomozás. Hova a csudába lett az avar nép? Tényleg mind egy szálig kiirtották őket, ahogy sokáig tanultuk, vagy talán éppen ők adták azt a masszív népességi alapot, amire később a magyar nemzet ráépült. Ez lesz a mai nagy kérdésünk. Az első nyom, ami elvezethet a megoldáshoz, egy nagyon-nagyon fura dolog. Míg egész Európa rettegett a hunoktól, és Attila neve egyet jelentett a pusztítással, addig a magyar krónikák és a néphagyomány valamiért büszkén, nemes őszökként emlegették őket. Na de miért? Nézzétek meg ezt az ellentétet. Nyugaton Attila volt maga az Antikrisztus, a hun pedig a legdurvább szitokszó, nálunk meg egy dicső király. Most komolyan, a középkori mélyen keresztény krónikásaink miért találták volna ki maguknak Európa leggyűlöltebb népét ősnek? Valami itt nagyon nem stimmel. Ennek valami mélyebb, íratlan oka kellett, hogy legyen. És ezek nem csak amolyan esti mesék, amiket valahonnan átvettünk, a csodaszarvas legenda, Hunor és Magor, Csaba királyfi, ezek olyan alapvető magyar mondák, amilyenek más népeknek egyszerűen nincsenek a hunokról. Ezek egy makacs, élő kulturális emlékezet nyomai, ami valahogy túlélte az évszázadokat. És itt jön a képbe a mi főszereplőnk, az avarok. A hunok után egy évszázaddal egy új, bivajerős sztyeppei nép érkezett, és pont ugyanitt a Kárpát-medencében hozta létre a maga birodalmát. Simán lehet, hogy ők a hiányzó láncszem Attila és Árpád között. Ami tényleg döbbenetes, az a sebességük. A források szerint alig pár év alatt 5000 kilométert tettek meg, miután Kelet-Ázsiában szétverték a birodalmukat. Ez a hihetetlen szervezettség és gyorsaság egyértelműen mutatja, hogy nem egy szedett-vedett csordáról beszélünk, hanem egy kőkemény katonai hatalomról. A bizánciak is megerősítik ezt a kettős eredetet. Azt írják, az avarok két törzsből álltak, a var és a hunni nevű csoportból. Vagyis a hun elnevezés már a nevükben is ott figyelt. Ők voltak a varhunnik. Ez nem véletlen, ez egyértelműen a sztyeppei hagyományhoz köti őket. Na és akkor el is érkeztünk a rejtély kiinduló pontjához. 250 év virágzás után az avar államra szemet vetett a kor szuperhatalma, Nagy Károly birodalma. Az avarokat ráadásul már belső viszályok is gyengítették, szövetségesük meg egy se volt. Így a vége borítékolható volt, elbuktak. Oké, ez egy kulcsfontosságú pont, erre nagyon figyeljetek. Az állam, a politikai szervezet az tényleg megszűnt. A források és a legújabb genetikai kutatások is azt mutatják, hogy Nagy Károly seregei szó szerint kiirtották a kelet-ázsiai jellegű uralkodó réteget. De mi történt a többiekkel? Jól van, váltsunk nyomozó üzemmódba, mert az, hogy az elitet kiirtották, még egyáltalán nem jelenti, hogy az egész népesség köddé vált. Nézzük meg szépen sorban a bizonyítékokat. Mit mond a régészet, a genetika, és mit mondanak az írott források? És itt jön a csavar. A genetikai kutatások szerint a hódító kelet-ázsiai elit csak egy nagyon vékony réteg volt, talán a népesség 20%-a. A hatalmas többséget, a köznépet, a helyi és a korábban beköltözött népek keveréke alkotta. Ők voltak a valódi demográfiai alap. A régészet egyértelműen a folytonosságot mutatja. A településeken sehol sincs nyoma egy mindent elsöprő kataklizmának. A hétköznapi tárgyak, a kerámiák, a kohók, sőt, még a bogrács is, ami egy avar találmány, szinte változatlanul mentek tovább a 9. és 10. században. És ami a legdurvább, vannak avartemetők, ahová később a honfoglaló magyarok is temetkeztek. Na, ilyet egy idegen, ellenséges néptemetőjével nem teszel meg. És akkor jön a genetika, és felteszi az ire a pontot.
Neparáczky Endre és a csapata kimutatta, hogy bár az avar elit genetikai nyomai eltűnnek, az avarkori köznép adja a későbbi árpádkori magyarság genetikai alapjának a messze legnagyobb részét. Biológiai értelemben tehát a folytonosság egyértelmű. És hogy ne csak a csontok beszéljenek, még írásos bizonyítékunk is van. Ez a 870 körül írodott szöveg teljesen természetesnek veszi, és csak úgy mellékesen megjegyezi, hogy ja, persze, Pannóniában avarok élnek, és a frankoknak adóznak. Tehát évtizedekkel a birodalom bukása után is mindenki tudta, hogy ott vannak. Na de hogy áll össze a kép? Van egy népcsoport, aminek a története az összes eddigi bizonyítékot összekötheti, a székelyek. Lehet, hogy ők az élő kapocs a hunok, az avarok és a magyarok között. A középkori krónikák mind egybehangzóan azt mondják, hogy a honfoglalók a Kárpát-medencében találták a székelyeket, és ők nem egy leigázott népként, hanem rokonként örömmel üdvözölték az érkezőket. Ez egy kulcsfontosságú mondat. De kik is voltak ezek a székelyek? Itt jön egy zseniális logikai levezetés. Figyeljetek! A krónikák azt mondják, a székelyek hun leszármazottak. Ugyanakkor a rovásírásuk, amit a hunoktól eredeztetnek, tökéletesen a magyar nyelvre van kitalálva. Ha ezt a kettőt összerakjuk, mi jön ki? Hát az, hogy az a nép, akit a krónikák hun eredetűnek tartottak, már Árpádik bejövetele előtt is magyarul beszélt. És ezzel össze is állt a kép. Az avarok állama elpusztult, az elitjüket kiirtották, de a köznép, ami 250 év alatt egy egységes kultúrájú néppé kovácsolódott, tömegesen túlélte és itt maradt. Ők voltak az a népesség, amihez a honfoglaló magyarok csatlakoztak, és ami a magyar nemzet alapja lett. Szóval a történelmi sorrend valahogy így nézhetett ki. A hunok lerakják az alapokat. Az avarok átveszik a stafétát, és egy hatalmas vegyes népességből egy egységes kultúrát gyúrnak. Az államuk elbukik, de a nép marad. Végül megérkeznek Árpádék, akik valószínűleg sem nyelvileg, sem kulturálisan nem voltak idegenek ettől a helyben talált többségtől, és bum, létrejön a középkori magyar nemzet. És ne felejtsük el, 250 évről beszélünk, az iszonyú hosszú idő. Gondoljatok bele, az több idő, mint ami az Egyesült Államok megalapítása óta eltelt. Ez bőven elég volt ahhoz, hogy a korábban itt élő különböző népelemek összeolvadjanak, és egy új, egységes, avarkori kultúra jöjjön létre. Mire Árpádék megérkeztek, ez a meló már el volt végezve. És hogy mi ebből a nagy tanulság? Az, hogy egy nemzet eredete sokkal bonyolultabb dolog, mint egyetlen dicsőséges hódítás. Hogy a történelem igazi, megszakadhatatlan fonalát sokszor a névtelen tömegek, a köznép hordozza, és hogy a legendáink, mint a csodaszarvas történet, talán sokkal mélyebb igazságot őriznek, mint azt a hivatalos történelemkönyvek valaha is beismerték. Ja, és még egy fontos lecke az avarok bukásából, nem csak a külső ellenség győzte le őket. A végidőkben a belső viszályok és az, hogy teljesen magukra maradtak szövetségesek nélkül, legalább annyira hozzájárult a végükhöz, ez egy olyan tanulság, ami azt hiszem ma is eléggé aktuális. Végezetül egy gondolat, amin érdemes elrágódni. A hivatalos történetírás a győzteseké, ami sokszor csak a politikai változásokat jegyzi fel. De mi van, ha az igazi, megszakítatlan történetet nem a könyvekben kell keresni, hanem a földben, a nyelvünkben és legfőképpen a DNS-ünkben? Talán a gyökereink sokkal mélyebbre nyúlnak a Kárpát-medencében, mint azt valaha is gondoltuk.